203. Mr. Basta bemutatja Real Music megint. Figyeld, ez Camion Flow, Red Van, Offul, Fülke, Dinero, Flex, Farkasok, baby, yeah, meg az AK. Figyeld ezt is! Vége, RTM forrás testvérem, ezért nem érdekel, hogy ki a jó. Jó. Ennek soha nem lesz vége, RTM forrás. Szevasztok lányok, nem jöttek egy kört velünk? Mert úgyis olyan szép idők van. Jó, gyerekek, mit csináltok itt a kocsin? Elmészítek a rendszámot? Bocs. A sok taktos csúszik, vigyázzatok, kire emeltek csúszni. Tudod milyen vagyok én és milyen vad az anyag. Szóljon a zene és mozogjon a valagat. Megjött az SM, szakadnak be a falak. Tolom amit akarok és nem azt ami szabad. Na dob fel a kezedet és taps. Ha rappem szól taps, szó SM szól taps. Minden hallgatom taps. Ilyen maradok meg én, ilyennek maradok meg ti. Úgyhogy hagyd rám és dob fel annak aki vereti. Gyere dob fel a kezedet most. Nem fáj a fejem,